Jó napot kívánunk! Üdvözlök mindenkit innen a Mártonhegyi útról. Ma eljöttem a Trócsány miniszter úrhoz, majd a Mártonhegyi út és a Hangya utca között elmesélem, hogy ma még mit csináltunk, hol jártunk, merre jártam. Mert mint szoktuk mondani, bűnöző van sok, de az ellenük tevő a sajnos nagyon kevés. Így aztán mindjárt látjátok, hogy egy kis vélemény nyilvánításra érkeztem itt a Mártonhegyi útra, mert hogy hazudhattok, lophattok újra 4 évig, áder engedi, a nép nem kér belőle, de sajnos, és most is úgy csináljuk, ahogy szoktuk, ide a nagykapuhoz fogok állni, és megpróbálom, de valami miatt a ragasztó rossz helyen marad, de látjátok, hogy addig is mutatom, hogy mi fog ide kikerülni, ha megtalálom a ragasztómat, és azt találom meg, amit működik. Természetesen nem azt találom meg, forgalom az nagyon nagy. Tehát ide érdemes volna sokaknak zarándokolni, és elmondani a igaz gaz miniszter úrnak, hogy bizony nem jó úton járnak. Nagyjából próbáltuk ezt az érdi körzetdíjos képviselőnek, az araszti képviselő úrnak ma ezt egy órán keresztül elmondani, de úgy éreztük, hogy nem sok sikerrel, és hogy olyan kényszerrel fogadott minket valószínű a Trócsányi elvtárs is ezt tenné, ha egyszer szóba állna velünk, vagy bárkivel is a deviza károsultak közül. De hát ő erre nem nagyon fogható, mert hogy ő magasabb. Ma megint valami nagyon ügyes dolgot igyekeznek a parlamentben megszavazni, és utána elmennek pihenni, és az emberek pedig addig is mehetnek az utcára, mert a kilakoltatások azok holnap ezerrel közben. Jogtalan seviza, deviza hitelt érdemlően, úgyhogy változatlanul így néz majd ki ez a dolog. Én csinálok egy fotót, meg egy ilyet is, hogy ne a nyugalmuk legyen, amit ők megszavaztak. Én természetesen, amit vállaltam, azt teszem. Mert hogy én a nyári szabadságomat arra áldozom fel, hogy ők nekik a nyugalmuk ne legyen. Hát mit mondhatnék még? Hát nem tudjuk a többi képviselőnek, mi a vélemény erről az egész seviza, deviza károkozásról, végrehajtások, kilakoltatásokról, mert hogy kértük ma Araszki úrnak is, és át is adtunk neki egy ilyen plakátot, hogy követeljük, csak ez nem volt rajta. A végrehajtások, kilakoltatások, árvezések leállítását, és meg ez az MKK címke nem volt rajta, mert ez igazából Simák Pálnak szól, meg jó ide a Trócsányi úrnak is, úgyhogy most én megpróbálok innen elindulni, de azt mondhatom, hogy fogok jönni hamarosan. Ma is azért jöttem, mert üzenetet kaptam Sumák Pártól a Hangya utcából, hogy nagyon hiányol, már rég voltam nála. Hát, hogy ne legyen ezzel gondja, én jövök. Postaládájában azért nem kézbesítek semmit, mert hogy akkor az már ilyen
családzavarás, meg nyugalomzavarás, meg mit tudom én, pedig lehet, hogy csak úgy tudnám meg, hogy itt jártam, mert hogy közben ott a kapuról le fogják venni ezeket a plakátokat. Vannak olyan hűséges lakók, meg hasonlók, akik ma az érdi OTP-ben történt ilyen, hogy maguk miatt ilyen a világ, mert hogy voltunk véleményt nyilvánítani a érd OTP-be, ami másodikán nyitott, csak éppen az avatón mi nem tudtunk részt venni, így aztán nélkülünk nyitották meg, de tettük tiszteletünket, mint hogy én már tettem előtte párszor. Most ilyen sárga járás formájába érdet megtisztelték a sárga pólósok megint. MKK Bank, Budapest Bank, FHB Bank az ugye bezárt, átmegy valami takarékszövetkezetbe. Majd amikor Aracki képviselő úrral, mert hogy egyszer nem olyan rég elmentünk a házához Érden, a Diósdi út, azt hiszem, ott lakik szegénykém, és bizony az nem nagyon tetszett, nem nagy vendégszeretettel fogadott, és az lett az eredménye, hogy fogadott minket ma egy óra hosszára az érdi polgárok házában. Aztán össze is jöttünk egy páran, és a kis szűk irodájába bementünk, és kérdésekre próbált válaszolni, de sem a titkára, sem ő egy jegyzetet nem tett. Hát olyan jó emlékezetük, vagy olyan jó a memóriájuk, hogy sok-sok millió ember gondját, baját. Közben elérkeztünk a Hangya utcába, és mindjárt a Sumák Pali házához érünk. Nos, ennek az embernek hát bizony egy kicsit ahhoz képest, hogy keresztény demokrata, meg valami demokratikus népi kormánynak a tagja, ahhoz képest fura nézetei vannak. Például a horvát miniszterelnök asszony, a futball sikeres 50 éves asszonyka, hogy repülőjét, autóját eladta, ő a néppel jó barátságban akar lenni. Ő erre azt mondta, hogy tehette, Viktor ezt nem teheti, mert neki nincs. Hát Istenem, na de a se vizahitel megoldásul, ami semmis, sé nyilvánították a horvát, mit tudom én, milyen fokú bíróságok. Ő neki az a véleménye, hogy a kormány, az állam, az így menekül ki, mert hogy pénzük nincs a megoldásra, és majd így viaskodnak egymással a bíróságok, az ügyfelek, a bankok, és az állam így aztán kifarolt ebből az egészből, nem lehet rájuk mondani, hogy ők nem csinálnak semmit, mert a bíróságok ezt így magukra vállalták, nekem nagyjából ez jött le. Hát nálunk meg mit csinálnak? Hát mentik a bankokat, ennyi. Minden lépésükkel minden, de nem hajlandók az ügybe tenni semmit. Itt mellettem dolgozik egy nagy-nagy toronydarú, mennek az építkezések, és mindjárt a Sumák Pali házához érünk. Amúgy elég fura és nagyon-nagyon elfogult nézetei vannak a KDNP képviselőjének a Fidesz irányába, mert hogy ők jól dolgoznak. Ilyen volt egy fura, hát hogy gondolják maguk, hogyha ennyi ember, 4,5 millió ember, ez a Sumák Palinak a plakátja, csak mutatom, amíg van adás,
4,5 millió ember károsult, és ők mégis nyertek választásokat. Hát az egy csoda akkor, mert hogy az országban nincs annyi szavazó, ha ezek az emberek ugye nem rájuk szavaztak. Hát én kénytelen voltam aztán megmondani, hogy hát kérem tisztelettel, valószínű az óvodások és a bölcsődések is szavaztak, és azért tudtak ilyen nagy horderejű sikert elérni. Hát erre nem nagyon szólt semmit. Én a végén átadtam neki azt a plakátot, amit a Trócsányinál mondtam. Hoppá, kicsit eljöttünk, várjatok. Erre a jeepről meg kellett volna ismerni, hogy csumákkal így kötik. Mindjárt egy kis türelem. Mindig megoldódik. Minden csak tenni kell érte. Ha nem teszel, nem oldódik meg.